Sziasztok! Ez itt az Anime Stage, én Goku vagyok, ti pedig újfent a lelkes nézőink. Most, hogy 10 nap van hátra a nyári animekonig, bár amikor ez a videó felkerül, már valószínűleg kevesebb lesz, gondoltuk egy kis meglepetést, csinálunk egy kis vlogot. Tudjuk, az mindig arról szól, hogy mi van velünk, hogy van a csatorna, minden. Most elkezdtünk fölfelé ívelni. Ennek nagyon örülünk, köszönjük a támogatást, lelkesedést, minden egyebet, nagyon-nagyon örülünk neki. Viszont azt találtuk ki, hogy csinálunk egy kis, még egy nagyobb csinálást a konhoz, és elkezdtünk a programok után érdeklődni. Többek között egy, amiről soha nem hallottam, pedig nagyon régóta járok animekonra, és soha életemben nem hallottam, van egy nyereményjáték, ami nem más, mint a Tétaku. Igen, a Tétaku. Ő az én segítőm. Valamint, mivel sokat nem tudok erről a dologról, ezért fölkértem valakit, aki nem csak hogy tudja, hogy mi is ez, hanem még indult is a versenyen a barátnőjével. Úgyhogy most átadom a szót Ácsánnak, Ági Kunnak, ki hogyan ismeri. Itt mellettem a kis törpi. Most olyan videó kapcsolatban oldottuk meg a dolgot, mert szegény ugye, honnan is vagy, drága? Szabolcs megye. Szabolcs megyéből. Mit szóltok? Valaki onnan is eljut konra, mert belead mindent. Na, úgyhogy most ő lesz az én ilyen segítőm, és elmagyarázza nekünk, hogy mi is ez a Tétaku konkrétan. Hát igazából Magyarországnak úgymond a legnagyobb ilyen anime pólós ilyen cégizéje. Cségizéje. Csak hogy tudjátok, ez egy izé, valami. Tehát, hogy legnagyobb ilyen póló tervező magánvállalkozás, vagy mi az? Ez egy pólótervező cég. Igen, pólót nyomtatnak, hát ők is terveznek pólót, meg vannak ilyen artist partnereik is, úgymond, akik terveznek pólót, és akkor abból ők jutalékot kapnak. Ezek ilyen komoly képzőművészek, gondolom. Tehát ők nagyon profin nyomják. Igen, valamilyen szinten igen. És Még egyszer ezt a szót, bocsánat. valamilyen szinten igen. Szinten, bocsánat. Technika. Viszont ez a verseny is emiatt indult, hogy legyenek újabb artist partnerjeik, és felfedezzék Magyarországon a többi tehetséget is. Tehát ha jól értem, akkor ez nem csak animés pólókkal De foglalkozik, inkább, de legtöbb esetben animés pólókat terveznek? igen. Értem. Jó, hát lényegében értem, hogy akkor most már hogy a verseny miről szól. És mi a versenynek a tétje? Tehát konkrétan beneveztek egy pólótervet, és utána hogy mind dől el ezeknek a sorsa? Tehát a verseny maga hogy zajlik? Hát vannak ilyen zsűridíjak is, 3 helyezett, meg mi az? Szavazatos is, tehát hogy szavazatok alapján is 3 helyezett lesz. Aha! Hát van amelyik már igen nagy nyereményt kap, tehát a zsűrinél például az első helyezett az 20 000 forint készpénztámogatást kap, artist partner lehetőséget, 1 éves mondó előfizetést, saját mintáját pólón, páros jegyet az őszikonra és Mandafan ajándékcsomagot. Az igen, ez már díja javából, nem? Ezt az én is szívesen megnyerném, csak nem rajzolok olyan jól. Meg nem is tervezek. De akkor ezek szerint ezen a versenyen indulhat profi, amatőr, de mindegyik egy kategóriában. Igen, sajnos ez az, amivel barátnőmmel, akivel közösen terveztük a póló mintát. A pólójukat majd alul a description link alatt fogjátok tudni megnézni. Nekem nagyon tetszett, nekem megmutatták. És szerintem jó, figyeljetek, nem mindenki lehet profi. Valaki amatőrként kezd, és profi bérgyilkos lesz, igaz? Igen. Van, aki meg ugye, hát mi is elkezdtük valahol a rajzolást, a pálcika emberrel indítottam én is, de a lelkesedést kell megnézni, meg az, hogy az amatőrrel összeviszonyítva szerintem egy nagyon jó pólót terveztek, úgyhogy ha szerintetek is jól néz ki, akkor majd itt lent a descriptionben tudjátok megnyitni a linket, és ha igen, nektek is annyira legalább tetszik, mint nekem, akkor
majd üssetek egy szavazatot, mert ugye, mint elmondta az előbb, drágaság. Meg lehet szavazni kell közönségszavazással, úgyhogy az én szavazatom az övék. Tehát, hogy a szavazással még annyit, hogy nem csak arra kell rákattintani, hogy szavazok, és vagy Facebookkal, vagy regisztrálással, hanem ott arra sárga like gombra is rá kell nyomni, különben nem érvényes a szavazat, tehát ott a szavazatszámok mellett. Ezt jól tudnátok, én ezt nem tudtam, de most már engem is felvilágosították, hogy majd nyomok én is egy sárgát. De mindegy, értitek, hogy miért csinálom a sárgát. Szóval akkor a tétakú versenynek már tudjuk a díját, tudjuk, hogy voltak épp mi is ez, de még annyit elárulhatnál nekünk erről az egész versenyről, hogy mi motivált abban, hogy ezen elindulj? Tehát azért vannak olyan dolgok, hogy az ember azt mondja, jó, bemegyek a mit tudom én hova, van egy verseny, mit tudom én, Skander verseny, megnézem, hogy milyen karizmám van, elindulok vagy nem indulok. Te mi alapján döntötted el a barátnőddel, hogy neked egyébként ez hanyadik alkalommal van ez a tétakú? Ez a harmadik versenyünk most volt először a Mondokon témájában, tehát most ezért kapcsolódik így a konhoz. Előző kettőről se hallottam. Az elsőn indultunk, a másodikon már indultunk. Igen, és ott valami szép helyezést elértetek? Nem, semmit. Nem baj. Töretlen a lelkesedés, ebből is látszik. Na, már azért megéri szavazni rájuk. Na szóval, tényleg, hogy ne raboljam a műsoridőt se, akkor annyit, hogy mi is motivált titeket arra, hogy tehát ezek szerint az első nem vettetek részt, nyilván valahogy elkerülte a figyelmeteket, nekem már másodjára, tehát most hallok róla életemben először. Mi motivált titeket arra, hogy újra és újra neki mentek a versenynek, és hogy mi az alapkiinduló pont ebben az egészben? Hát megtaláltuk ezt az oldalt, láttuk, hogy milyen szép minták vannak, és akkor így láttuk, hogy van a verseny, ahol tudunk nekik mintát tervezni, meg alapból is így szeretünk rajzolni hobbi szinten. Én mondjuk próbáltam volna művésziskolába bejutni, részletkérdés, hogy nem, de tehát az a lényeg, hogy szeretünk rajzolni, meg eddig mindkét téma olyan volt, hogy tetszett nekünk, és voltak ötleteink, több is. És akkor gondoltuk, akkor megvalósítjuk. Na, ez nagyon megmelengeti az ember szívét, mikor ilyeneket hall. A lelkes animés nem adja fel, hiába tudja mondjuk, hogy nem tud rajzolni, vagy próbálkozik, vagy nincs éppen művésziskolai végzettsége, de megpróbálja. Ez a szép az egészben, nem? Hányan voltunk úgy, hogy néztük a rajzfalat, hogy hű, de szép. Jaj, micsoda rajzversenydíjazottak, csak van különbség azok között, akik profi szinten űznek valamit, meg amatőr szinten. Nem kérdéses, hogy a tétakuban majd egyszer előbb-utóbb biztos szétválnak a profik és az amatőrök, de én hiszek abban, hogy az amatőrökből lesznek a profik, ezért én az amatőröket támogatom, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a felvilágosítást. Még egy olyan kérdést hadd tegyek már föl, hogy a mostani konon, ezen a programon kívül más valamit meg fogsz látogatni, amiről szerinted érdemes tudnunk nekünk is, vagy amit ott a nézők is érdemesen tudomásul vegyenek, valami? Hát valószínűleg meg fogjuk nézni a Kombeugrót, ez az egyik kedvenc programunk ott. Imádom. De csak nézni, mert nyilván nem jár olyan gyorsan az eszünk, mint egyes embereknek. Igen, erről tudnék mesélni. Te is. Szóval, a Kombeugró más programajánlatod esetleg? Hát megyünk majd zenetipmixre, megpróbáljuk. Meg ez a nyári Natsu Matsuri, úgymond, ami tavaly is volt. Tehát ilyen... Még egyszer ezt a szót? Natsu Matsuri, tehát ilyen kis nyári... Natsu Matsuri. Igen. Ez egy huncut japán gésának a nevére emlékeztet, de csak vicces. Na mindegy. Nem, hát nyári fesztivál lényegében ezt jelenti. Mondtam én. Majdnem eltaláltam. Nekem egy gésa nyári hancúr. Szóval akkor fesztivál. Igen, tehát ami ott lesz valahol kint az udvari részen, tavaly ilyen piros lampionokkal jelölték, hogy hol van, és akkor ott lehet mindenfélét venni, meg kisebb programok. Most elvileg lesz valami animés fellegvár, na hát arra kíváncsiak vagyunk. Valami felfújt dolog. Felfújt? Hát valami olyasmi, hogy így lesznek benne különböző állomások és feladatok. Mi sem tudunk róla, sokat Mondóból olvastuk. Ja. Na, hát a Mondónak a honlapjáról és mindenről lehet értesülni érdekes programokról.
Úgyhogy most viszont műsoridőnk végéhez értünk. Én nagyon szépen köszönöm mindent, amit a Tétakuról elmondtál. Még egyszer mondom nektek, az ő rajzaik, az ő tervezésük lent a leírásban. Ha tetszik, lájkoljátok, segítsétek őket, hogy az amatőrök a profik szintjére emelhessék a rajzolás művészetét. Én nagyon köszönöm, hogy ma is velünk tartottatok. Nem sokára jön egy újabb videó, mert még legalább 2 programot ízekre fogunk szedni újabb segítőkkel. És elérkezett az idő, jövő hét szombat, vasárnap pedig személyesen találkozunk veletek. Addig is, sziasztok! Sziasztok! It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again.